Igen, tisztelt miniszterelnök úr, igen, tisztelt miniszter, asszony és úr, államtitkár urak, elnök asszony, nagykövet úr, igen, kedves vendégeink. Ez a 20. születésnap valóban egy örömteli alkalom, és az aláírásának az alkalma egy digitális Magyarországról szóló partnerségnek. Ez valóban egy újabb mérföld, egy hosszú és sikeres együttműködésben Magyarország és a Deutsche Telekom között. Ezen túl ez egy még szorosabb és még termelékenyebb partnerségnek folytat. A történet 20 évvel ezelőtt kezdődött, 1993-ban. A mai napig úgy gondolunk a korábban MATÁV-ként ismert cégbe történt befektetésünkre, mint az egyik valaha tett legfontosabb befektetésünk, és egyébként az első befektetésünk közép és Kelet-Európában. Németország és Magyarország egy nagyon különleges kapcsolatot hozott létre. Önök, Magyarország voltak azok, akik lebontották 1989 nyarán a vasfüggönyt. Az önök cselekedetei adták meg a lehetőséget több ezer kelet-német állampolgárnak, hogy a szabadságba megtalálják az utat, eljuthassanak és újra egyesülhessenek a nyugaton élő testvéreikkel. Ez valóban egy a bátorságról és a szabadságba, demokráciába vetett határtalan hitről tett tanúbizonyságot. Ezért aztán nem vagyok meglepve azon, hogy az elődeim úgy döntöttek, hogy itt lesz az első jelentős befektetés Magyarországon. Mi a Deutsche Telekom ezt akkor döntöttük el, amikor még nagyon sok másik cég vonakodott az iránt, hogy kötelezettséget vállaljon a korábbi keleti tömbhöz tartozó országokban. Akkor léptünk ide erre a piacra, amikor Magyarország Európai Uniós csatlakozása még egy távoli lehetőség volt, és a befektetési környezetben még nem voltak azok a dolgok adottak, amelyekhez szoktunk. Korai kötelezettségvállalásával a Deutsche Telekom egyértelműen kinyilvánította, hogy tisztában van gazdaság és társadalmi felelősségével is Európában, és ez is meghozta a maga gyümölcsét, a Deutsche Telekom számára is, de Magyarországnak is. Mert ez megnyitotta számunkra az utat Közép- és Kelet-Európa felé, és hozzájárulhatott a Magyarország jelentős átalakulásához. Nem csak pénzt hoztunk, hanem műszaki, vezetési know-how-t is hoztunk, egy modern, versenyképes piacgazdaságban szerzett tudást, ami aztán lehetővé tette, hogy Magyarország azzá váljon, ami ma. Hölgyeim és uraim! Ebben az évben ünnepeljük Magyarország Európai Uniós csatlakozásának 10. évfordulóját, 2004. májusában történt ez. Jelentős stratégiai szerepet játszottunk a távközlési szektor forradalmasításában Magyarországon, annak érdekében, hogy ez egy valóban vezetőiparággá váljon, egy olyan iparágá, amely kifinomult, megfizethető távközlési szolgáltatásokat nyújt, például a szupergyors optikai internetes hozzáférés. A teljes Deutsche Telekom csoporton belül a magyar kollégáink voltak az elsők, akik 100 gigabites kapcsolatot tudtak létrehozni a CERN Genfi és budapesti intézetei között. És még sok minden más van a tarsolyban. Mi, a Deutsche Telekom, teljes mértékben támogatjuk a Magyar Telekomot, és a mobil negyedik generációval kapcsolatos megközelítését, elgondolásait. Ez év végére magyar kollégáink azt tervezik, hogy minden magyar 80%-át ezzel a hatékony, szélessávú eléréssel szolgáljanak ki. És nem csak a mobil távközlésről van szó, hiszen most már a jövő minden hálózatát úgy készítjük elő, hogy a régi elavult technológiákat egy teljes mértékben az internet protokollon alapulóra, technológiára cserélünk. Az All IP hálózat biztosítja a Deutsche Telekom stratégiának a gerincét. Ezen All IP technológiának a megvalósítása folyamatban van minden a vállalat csoporthoz tartozó országban. A tervek szerint ez az átalakulás 2018-ra fejeződik be. Itt Magyarországon önök már dolgoznak rajta, és a Chris Matthiesentől úgy tudtam meg, hogy ő és a csapata bízik abban, hogy ezt még hamarabb,
akár 2016-ra is meg tudják valósítani. Ez valóban azt mutatja, hogy a magyar leányvállalatunk mindenféleképpen modell szerepet tölthet be a DT csoporton belül. És természetesen még távolabbi kitekintésre is nyílik alkalmunk, mi történik 2018 után. Az a tervünk, hogy a hálózati intelligenciát a felhőbe emeljük. Onnantól kezdve nem lesz szükség arra, hogy minden egyes új terméket, új szolgáltatást manuálisan a rendszerbe telepíteni kelljen. Nem lesz szükség további hardverre, hanem valóban virtualizálni lehet mindent, és mindösszesen egy szoftveres frissítéssel telepíteni lehet őket. Az új modell teljes mértékben megváltoztatja a termelést, és egy nagyon fontos része a jövőképünknek, hogy egy pán-európai integrált hálózatot hozzunk létre internetprotokoll alapon Európa számára. Mindezen terveket és kezdeményezéseket figyelembe véve, bízunk abban is, hogy Magyarország ezen, azon néhány ország egyike, amelyben megvan a lehetőség, hogy elérje, megvalósítsa az EU 2020-as digitális napirendjét, még a cél időpont előtt, sőt, akár meg is haladja az abban foglaltakat. Mindent megteszünk annak érdekében, hogy támogassuk az országot, és hogy valóban elősegítsük, hogy az első helyen legyen. Ezért örülünk annak, hogy önnel együttműködhetünk, miniszterelnök úr, amikor aláírjuk ezt a megállapodást egy digitális Magyarország érdekében. Az a közös célunk, hogy Magyarország a digitalizációban élenjáró legyen azzal, hogy a magyar lakosságnak a lehető leghamarabb időpontban széles sávú internet hozzáférés biztosítsunk. Ez véleményünk szerint elősegíti a termelékenységet és a versenyképességet is a magyar gazdaságban, illetve segíti minden magyar állampolgár társadalmi, gazdasági épülését, fejlődését. Ahogy azt lehet látni, Magyarország és a Magyar Telekom kritikus fontossággal bírnak itt Európa szívében. Magyarország azonban többről szól, mint erős hálózatokról. Magyar kollégáink létfontosságú szerepet játszanak további kulcs termékek és szolgáltatások fejlesztésében. A TV szolgáltatási központunk, teljes európai központunk itt van Budapesten. Ez a központ az, amely fejleszti minden európai szolgáltatásunkhoz szükséges televíziós platformot és szolgáltatásokat. Ezen túl a beszerzési tevékenységeinkkel kapcsolatos kiválósági központ, illetve az e-egészségügyi, távegészségügyi, távgyógyítási kompetencia központunknak is Magyarországon van a központja. Ha probléma van az irodai számítógépeinkkel Németországban, akkor a T-Systems nemzetközi segélyvonalán hívjuk a magyar kollégákat, akik megoldják a problémát. A T-Systems Hungary-nek szintén erőteljes szerepe van a piacon, egyebek között Kecskeméten, beszállítója Daimlerbennek, illetve más autóipari cégeknek. A Deutsche Telekom elkötelezett annak érdekében, hogy fenntartsa hozzájárulását a magyar gazdasághoz, a magyar termelékenységhez és versenyképességhez. Több 100 milliárd forintot tervezünk befektetni az elkövetkezendő években Magyarországon a megfelelő szabályozói hálózatban, amelyben természetesen megvan az adott kormányzat és európai támogatás az alulfejlett régiók számára. Készen állunk arra, hogy fejlesszük, kiépítsük a szélesávú internet hozzáférést minden magyar számára. Természetesen ezt nagy mértékben fogja segíteni a befektetés barát gazdasági környezet. Ennek érdekében természetes, hogy folyamatos és konstruktív párbeszédet folytassunk, ezzel is erősítsük a kölcsönös bizalmat és megbízhatóságot. Az elmúlt években néha azt éreztük, hogy talán a környezet nem volt annyira befektetésbarát, mint amennyire szerettük volna, és hogy talán esetleg a párbeszéden is lett volna mit javítani. Azonban az elmúlt év fejleményei, és különösképp a mai beszélgetésem Orbán miniszterelnök úrral azt mondatja velem, hogy egy új energiával megerősödött partnerség felé tekinthetek optimizmussal. Közös célunk van, az pedig egy erős és fejlődő digitális Magyarország. Egy sikeres Magyar Telekom, egy olyan cég,
amely képes továbbra is a felelősségét megfelelő módon gyakorolni és kiterjeszteni befektetőként, munkaadóként, elismert üzleti partnerként és Magyarország egyik megbízható vállalati szereplőjeként. A Deutsche Telekom és a Magyar Telekom elkötelezettek ennek érdekében, és bízom abban, hogy a partnerségünk hozzájárul ezen kapcsolat tartóságához és erejéhez. Köszönöm szépen.